Szevasztok! Rikári vloggal jelentkezem, körbetekintőzni fogunk. Ott megy a vonat Romániába, de én most leszálltam Püspökladányban, mert hogy itt fogunk körbetekintőzni, és egyébként meg átszállni. Mögöttem látható a Püspökladányi vasútállomás, és egyébként jó eséllyel ezzel fogok majd tovább utazni, de ez nem témája a mai videónak. Úgyhogy most először körbetekintőzünk, és majd utána utazunk tovább. Püspökladányba egyébként nagyon korán elért a vasút. Az első magyarországi gőzvontatású vasútvonal megindulása után 11 évvel, 1857-ben a Tiszavidéki vasút építésében ért el Püspökladányba a vonat, amikor is a szolnoki vonalat meghosszabbították Debrecenig. Egy évre rá már megépült az elágazó vonal Nagyvárad felé 1858-ban, és hát akkor kezdjük is a körbetekintést az állomásépülettel, amely a Tiszavidéki vasútnak a típusépülete. Nagyon szép épületek ezek, több ilyen épület található itt a debreceni fővonalon. Hát most itt körbe fogunk járni, és meg fogjuk nézni, amit meg lehet. A némi kis retro körbetekintés, ugye itt a Szili és a BZ után azt hiszem, hogy lemegyünk az aluljáróba, és átmegyünk az épülethez. Megnézzük az utca felől is, és az épület mellett egy matuzsálemet is meg fogunk tekinteni. Közben valamilyen magánvasúti román gép vár, gondolom, valamilyen tehervonatra, ott a Csonkavágányon. És egyébként itt a felvételi épülettel szemben volt a fűtőház, ami szintén a Tiszavidéki vasút típus épülete volt, nagyon szép épület volt, de hát funkcióját vesztette, és tulajdonképpen az átépítéskor, ami a 2010-es években volt, elbontották, útban volt a vágányoknak. És hát akkor haladjunk át az aluljárón. Most ez kicsit ilyen selfie módban, egyébként nézzétek meg, a visói pólóban vagyok, úgyhogy a visói és a temesvári pólót elhoztam magammal, tekintettel arra, hogy ugye Romániába megyünk, és akkor most némi kockázatvállalással kipróbáljuk a vasúti liftet. Reméljük, hogy működni fog, nem ragadunk be, és nem lesz benne csöves szag. Egyszer a Velencei tónál beszálltunk a vasúti liftbe, és hát valószínűleg előtte benne lakhatott a hajléktalan, mert ordinári illatok voltak, és ilyen jó lassú működésű szerkezet volt. Hát ez is gondolkozik, mielőtt elindul, de nem annyit, és itt nincs büdös, tehát itt teljesen normális tisztaság van, és jól működik a szerkezet, úgyhogy nem ért minket kár a használatával, tehát Püspökladány állomást ezek szerint tudjátok valóban akadálymentesen használni. Egyébként annó volt egy videóm, nem tudom, majd le is kéne csekkolni, hogy most hogy van ez a dolog, mert jó pár éve a Ceglédi állomás liftjéről volt egy videóm, ami akkor már évek óta nem működött. Erre kell menni a vonatpótló buszhoz, de mi nem megyünk most vonatpótló busszal, hanem körbetekintünk, és utána vonatozni fogunk továbbra is. A vasútállomás WC-je ingyenes és kulturált, úgyhogy nem marad hoppon, akire itt jön rá a szükség. Hát egy kis dologra én is bementem, és akkor most sétáljunk végig itt az állomás mellett, és nézzük meg, amit meg lehet nézni. Hát sajnos a resti, ez zárva van, de ez már láthatóan megszűnt, de van itt, ha minden igaz, az állomás vagy az épületben, vagy mellette, ha minden igaz, két másik büfé is. Minden esetre mi most itt végig sétálunk a Szeghalomra tartó BZ mellett, és elmegyünk az állomás épület másik végébe. Itt a projekttábla arról tanúskodik, hogy 47,6 milliárd forintért újították fel, és
és villamosították a vasútvonalat, a Bihar-keresztesi vasútvonalat, amin tovább fogok utazni, de egyébként megmutatom ezt a kis táblácskát, mert hogy láthattátok már a videóban, hogy milyen szép ez az állomás épület. Ugye egy vasúti műemlékről beszélünk. Közben kijár a bézél. Mögötte meg, ahogy nézem, tolatás történik. Szerintem egyébként ez lesz a mi szerelvényünk, de ebben nem vagyok 100%-ig biztos. Ugye még van több mint egy óránk az indulásig. Emléktábla tanúskodik róla, amit az előbb elmondtam ugye a vasútvonal építéséről. Ugye 1857-ben építették a vonalat Szolnok és Debrecen között. A régi építésű vasútállomásokon jellemző volt a magasságjegy, úgyhogy ezen is megtalálható. Arról tanúskodik, hogy 92,368 ezred méterrel vagyunk a tengerszint felett. Az 1100-as szilivel a fecske szerelvény vár következő feladatára. Azt hiszem, erről az 1100-as sziliről van nekem valami korabeli fényképem a 90-es évekből, és itt velünk szemben az 1A vágány, ugye jellemzően a szeghalmi vonatok vágánya, mögötte pedig egy egyáltalán nem tiszavidéki vasúti épület, hanem ez már inkább talán a MÁV szabványnak felelnek meg. Egyéb szolgálati célú épületek. Óriási biciklitároló van az állomás mellett, ugye az Alföldön divat a biciklizés, és ez nem volt másképp akkor sem, amikor Budapesten és környékén ez nem volt annyira divat. És itt az állomás épület mellett pedig egy nagyon szép gőzmozdony van kiállítva, egy 376-os, ami mellékvonalig is 3 csatlós gőzöske volt. Én soha nem tudom megkülönböztetni a 375-östől, gőzös rajongók ezért biztos meg fognak kövezni, mert nagyon hasonló a kivitelük. Azt hiszem, hogy a kettő közül az egyik az egy picit kisebb. Talán ez a 376-os, mint ha jól emlékszem, akkor ez a nagyobb, de javítsatok ki, ha tévedek. És itt megnézzük a kis táblát, mert van róla egy tábla adatokkal. Hát a műszaki adatokat nem szeretném felsorolni, de legalább az építés évét, ugye 1924-ben készült ez a mozdony a MÁV gépgyárban, vagyis ott a lakóhelyen mellett a két későbbi ganzmávakban, és ez egészen 1976-ig üzemelt, azután állították ki itt Püspökladányban. Hát jóval utána, mert itt azt írja, hogy 99-ben elől-hátul egy, nem szakszerűen akarom kifejezni magam, akkor támasztókerék, ugye a mozdony súlyának megtartására elől-hátulnak, hogy stabilabb legyen, ugye ilyen kis futókerekeket is alkalmaztak, és a 3, hát relatíve nagy, hát ugye azért mellékvonali gőzösről beszélünk, a 3 kerék, hajtott kerékpár található. Ugye itt a gépezet, ebben dolgozik a gőz, és itt fönn a hozkazán, az állókazán, az nem látszik, ugye itt a víztartálytól, és végül a konyha. Hát ide nem érdemes fölmászni, mert egyrészt balesetveszélyes, másrészt be van plexivel csinálva, úgyhogy nem lehet bevideózni, de azért ezt a kis súlytáblát nézzük meg. 46 tonnás önsúlyban a gép, és kiszerelve, ugye plusz 16 tonna jön rá a víz és a szén, az S, az nem tudom, hogy mit jelent, de majd gőzmozdony szakértők megírják kommentben, remélem. Ha nem láttatok volna még gőzmozdonyt hátulról, akkor most megnézzük. Ugye a klasszikus mozdonylámpák alatta az ütközők, közben jár be az Intercity. Ugye itt volt a széntartály, hát nem bejár, hanem késik egy kicsit.
A kis tábla tanúsága szerint 5 köbméter vizet tud a víztartály befogadni. Hát ez ilyen kis mellékvonali lötyögésre elég volt. És akkor kicsit nézzünk be a gőzösbe, ugye itt a rudazat, ami hajtja a kerekeket. Ugye az alternáló mozgást kör mozgássá alakítja. De itt szépen be tudunk nézni, ugye a hordrugó, klaprugós, természetesen a gőzös, a légtartály, és ha benézünk, ott alul látható a kazán. Ugye esztétikailag szépen fel van újítva a gőzös, de azért 100 év alatt, hiszen idén 100 éves ez a gőzös, 100 év alatt azért ette az idő vasfoga, és hát nyilván kiállítási darabként a kazán azt nem újították föl, ez ugye itt a hosszkazánnak az alja, hát sajnos az ilyen állapotban van, de ez az esztétikai élményből semmit nem vesz el. Ott a kapcsolókert, oda nem szerettem soha bejárni vasutas koromban, de volt, amikor kellett. Közben megtaláltuk a büfét is. Láthatóan újabb építésű épület, de nagyon szépen harmonizál az eredeti állomás épülettel, és közben érkezik az autóbusz is. Hát, hogy helyi járat vagy helyközi, azt nem tudom, itt mind a kettő áll meg. Egyébként az egyes helyi járattal lehet menni a fürdőhöz, amit most kihagyunk, de egyébként állítólag nagyon jó a püspökladányi fürdő, és még olcsó is. Egy emlékkő található a vasútállomás épületével szemben. Bucsánszky Józsefnek állít emléket, aki annak idején lobbizott azért, hogy Püspökladány felé jöjjön a vasútvonal. Hát ugye itt az Alföldön azért nagyon könnyen lehet alternatív útvonalakat találni, hiszen a terepviszonyok nem gátolják a vasút építést, illetve az eltérő nyomvonalakat. Hát maximum a vízrajz az, ami esetleg alföldi területen ezeket befolyásolhatja, és akkor nézzük meg a homlokzatot, a város felőli homlokzatot is. Nagyon szép, bár picit kopottas, de azért elég szép állapotban van. MÁV állomás. Ha vasutasnak jöttök itt a környéken, akkor itt fogjátok átvenni a vasutas ruhát, ott van kiírva. Majd mindjárt megnézzük, ott is van egy emléktábla az állomás épület oldalában. Mindjárt azt is megtekintjük. A túloldalon a fővonalnak, itt pedig az, hát tulajdonképpen szintén fővonal státuszú nagyváradi vonalnak emléket állító emléktábla található. 1858-ban épült a nagyváradi vonal, mint azt már említettük. Felvettem nektek a busz távozását is, és akkor innen is tekintsünk rá a Gesztenyefa alól az állomás épületre. Nagyon szépen parkosított egyébként a környék, és nagyon szép, virágos az állomás. Közben jön a másik busz. Érkezik itt a másik Credo busz. Jó nagy a forgalom. Hát ugye, mint mondtam, helyi és helyközi járatok is indulnak innen. Egy picit közelebb megyünk és rátekintünk a virágos kertre is. Nagyon szép gondozott virágos kert található, például itt ezen az oldalon is, de a peronokon is volt a beton virágládákba virág ültetve, mint láthattuk a korábbi snittekben. És akkora igény van a kerékpározásra itt, illetve akkora volumenű a kerékpározás, hogy az állomás másik oldalán is van egy kerékpártároló. Közben itt érkeziknek az Intercity-k, páros, páratlan, egyszerre járnak be.
kétvágányú pályán, meg ilyen nagy állomáson meg lehet tenni. Ez a Latorca. De annyira nem érdekes, mert ukrán kocsi nincs rajta, hiába megy ki ugye Ukrajnába ez a vonat. Mögötte a másik az meg a sima Tokai IC volt, ugye a Kör Intercity. Körbejártuk hát az állomást, úgyhogy megkeressük a vonatunkat, nem olyan nehéz megtalálni, hiszen ki volt írva, hogy a második vágányról indul. És hát itt a körbetekintés után szépen elfoglaljuk helyünket, ugye ez nem helyjegyes ez a vonat, tehát egy tetszőleges fülkébe be fogunk ülni. Két ilyen fülkés kocsival közlekedik, hát én azt hiszem, hogy a hátsót választom. És hát jó utat nekem, nektek meg nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Remélem, hogy tetszett, ha igen, akkor dobjatok egy lájkot, és írjátok meg a véleményeteket, vagy hogyha valami kiegészítésetek van a témához. Én most ezt az ajtót kinyitom, és felszállok. Jó utat nekem, nektek meg jó szórakozást a videókhoz. Rikári voltam Püspökladányból, sziasztok! Tschüss!